meg hogy hívják, Olni vízszintesre a képet, úgyhogy ez most egy ilyen álló formátumú és viszonylag rövid live lesz megint. Hát valószínű, hogy a kommenteket most se fogom tudni majd lereagálni, mert hát ez az egyszám mobiltelefonon van, meg majd itt jövök, megyek, még közben magyarázok, és hát itt vagyunk a Maglódi úton, méghozzá ott, ahol a kocsi lámpája világít, ott van valahol a Gitár utca, és egész onnantól idáig eltart a sörgyárnak egy raktártelepe, ahol hát én nem tudom, vagy göngyöleget, vagy pedig készárút tárolnak. Látjátok, egész végig van ez a sor odáig a Gitár utcáig, mint mondtam, és akkor itt is jó mélyen benyúlik, szép nagyok a rakatok, és hát itt a nagyon-nagyon széles kapuja van, és pedig ez azért van, mert annak idején itt iparvasút közlekedett, bent is látszanak a vágányok még, talán lehet látni. És itt a külső oldalon, a Maglódi úton pedig átmegy a villamossín mellé. Hát gondolom, hogy ugye itt vannak a vasúti kereszteződést jelző, előjelző táblák, meg távolabb az András kereszt. Tehát itt megy át a túlsó oldalra, és gondolom, hogy ez valamikor becsatlakozott a 28-as villamos vonalába, vagy keresztezte azt. Akkor én még nem vezettem villamos, tehát nem vagyok teljesen tisztában a dologgal, de a közúti úttest túloldalára, ahogy átmegy a vágány, ott még megvannak a sinek, és ott még nem is nagyon régen látható volt egy súlykörtésváltó. Egyébként mindenkit üdvözlök, ha még nem mondtam volna. Tehát itt szépen becsatlakozik a sín a villamos vágány mellé, aztán, hogy mikor vették ki az összeköttetést, vagy mikor nem, azt én már nem tudom. Na minden esetre, hát menjünk át a túloldalra, hogy ne a levegőbe beszéljek, nem ütnek itt már el, nincs semmi forgalom. Tehát gyakorlatilag látjátok, itt lenn vannak a vágányok, most így beállok a vágánytengelybe kb. Valahogy így ment, és akkor ott van még az a súlykörtés váltó, egy ilyen kezdetleges szerkezet, legalábbis a maiakhoz képest, vagy lehet, hogy már elhordták. Ugye itt van lenne a súlykörte, festés már nem látszik rajta, és akkor ott a csúcssín meg a tősín, és ezzel a rudazattal lehetett azt mozgatni, és most már itt van a vágány vége, mert innentől fölfelé már föl van szedve, és akkor föl is megyünk itt a járdára, hogyha van. Nem jön semmi. Valahogy átboklászok itt a zúzott köves történeten. Hát egyelőre itt a villamos vágányon, hogy stílszerű legyek, és igazából a sörgyár lesz az úti célunk, csak ezt meg akartam mutatni nektek, hogy hát jóisten tudja, hány éve nincsen itt már vasút közlekedés, tehát iparvasúti közlekedés, de az infrastruktúra bizonyos elemei még mostanáig megvannak, léteznek, és hát nem nagyon akad gazdájuk, aki
szeretné innen kibontani, hogy ne rongálja például az autóknak a futóművét, gumiait. Úgyhogy itt vagyunk a Jászberényi út, Maglódi út című megállóban, és egyébként gyalog jutottam el idáig, egészen Kőbánya alsóról, mert annyira megtetszett nekem ez a kőbányai csuklós troli, amit a múltkor már bemutattam nektek némiképp, hogy hát ha csak tehetem és a közelben járok, akkor mindig el szoktam oda bandukolni, bár gyakorlatilag ott kifelé jövet Kőbányának azt a belső részét teljesen körbejárja, ugyanis a Pongrác útról, ahogy kikanyarodik a Kőbányaira balra, akkor egyből a 9-es busz vonalára csatlakozik rá, és ugyanazokban a megállókban áll meg, mint ahol a 9-es busz, és aztán így Körösi Csoma, Szent László tér és Állomás utca útvonalon közelíti meg a Kőbánya alsói végállomását. Most nagyon szabályos leszek, hogy a trollok is örüljenek, mert nem tudom ebben mi az élvezet, de szóvá szokták tenni, hogy miért nem kötött be az övet, miért mentél át a piroson, meg mit tudom én. Egyébként nem is szoktam átmenni a piroson. Most már zöld jelzés, azért még körbe tekintek, hogy nem jön egy kolléga se, finoman szólva, kétes jelzésen keresztbe. És akkor itt van megint egy nyomógombos lámpa, ezt megnyomjuk, és ilyenkor illik a varangynak megvárni a zöldet, mert ha piroson akar átszédelegni, akkor ugye minek nyomkorásza a gombot, csak hogy lefogja a forgalmat. Úgyhogy itt most ha törik, ha szakad, gyönyörűen megvárjuk a zöld jelzésünket. Na most addig kicsit nézem a kommenteket, mikor lesz betelefonálós live pass. Valami veszélyes. Jó estét. Üdvillő módon hogy szolgál? Köszönöm szépen. Karesz is jó estét. Megkaptuk a zöld jelzést, úgyhogy pattyogunk át az úton, így kell eljárni a nyomógombos gyalog átkelőhelyeknél, mert igen bosszantó, ha járművel érkezik az ember, látja, hogy nyomógombos, nem áll sehol senki, és letilt a lámpa. Úgyhogy kicsit növeszthetnének a gombnyomkodó varangyok agyat, és akkor az is egy kicsit könnyítené a budapesti közlekedést, meg úgy általában mindenhol a közlekedést, ahol ilyen cuccot szerelnek föl. Na hát úgyhogy ez meg már itt a sörgyárnak a komplexuma. Itt végig. Itt jövünk el mellette, hála Istennek elég kellemes, jó minőségű a járda. Ez itt csak árnyék rajta, ez a csík, amit láttok, úgyhogy bandukolunk nagy erőkkel. Most már csak takarékonja, és hát elkezdtem mondani, hogy alapjában azért
azért csinálom ezt a műsort, miközben ott jön egy 28A. Mint talán, ha jól látom, akkor ez egy klímás felújított Tátra. De persze nehogy nagyon megörüljetek, mert a klíma az csak a vezetőfülkékre vonatkozik. Ott van fölötte valami dobozka, ami a kültéri egység, úgyhogy nagy tudásúak szerint úgy lehet fölismerni, hogy egy doboz vagy két doboz van a fülke fölött, és akkor na hát itt meg megy a 37A, az meg egy másik ugyanilyen Tátra. Azt már nem fogjuk elkapni, de nem is az a cél. Csak itt gyalogozgatok valószínűleg egészen hazáig, meg lehet, hogy még annál jóval tovább is. Ugyanis már most harmadszor fogok bele, hogy egyrészt tesztelem a új okosórámat, ugye az Apple Watch Ultra 2-t, amihez tavasszal jutottam hozzá. Üzemidő szempontjából egyébként, meg leginkább az akkumulátor szempontjából, mindenféle nézőpontból, mert hát aki tájékozott ezekben az eszközökben, az tudhatja, hogy a harapott almás óráknak ez a leggyengébb pontja, az üzemidő meg az akkumulátor, hát a kettő ugye összefügg, és akkor érkezett egy újabb Tátra. Azt hittem, hogy kiszáll a vezetőbácsi, de nem száll ki. Ez is egy 37A, és előbb volt egy 28-as, és nézzétek meg, félreáll anélkül a kihúzóba, hogy leszállt volna váltót állítani, igazából ezért jöttünk ide. Ugyanis évtizedes vágyunk teljesült a napokban. Elektromos állítású váltót szereltek ide a sörgyárhoz, tehát mint végállomás bejárati vagy félreálló váltója, mint láthatjátok itt a gyalogátkelő hellyel pont szemben, itt látható a szánszerkezet, aminek a segítségével a váltóállítás történik. Megint megnyomjuk a nyomógombot. Tehát ott van kb. Középen a szánszerkezet, pont a lámpa alatt. Mindjárt közelebbről is meg fogjuk szemlélni, hogyha átjutunk a túloldalra. Ez volt a 168E, gondolom ez az ősről jön. És akkor mindjárt meg is kaptuk a szabad jelzésünket, két pötty a holdfényjelzőn, és akkor pont itt van a fejünk fölött a szánszerkezet, gyönyörű, szépen csillog, villog már, amennyire az ellenfényben, meg ugye ebben a tök sötétben lehet látni.
Mindjárt mutatom ebből az irányból, így talán nincsen ellenfény, tehát itt közvetlen a kereszteződés túloldalán, ahol a Járda-sziget kezdődik, ott van fönn a szánszerkezet. És hát ugye vele jár a kék színű jelzőfény. Ott van egy vonalban a keresztsodronyon, mely a váltóállítás helyét jelzi, illetve a váltójelző, ami a váltó állását, illetve elektromos reteszeltségét tudja jelezni. Ez ugye 3 lencsés váltójelző, és akkor na most itt aztán valami megnyomódott, megint átszédelgünk, és akkor megnézzük egy kicsit a váltót is, miközben jön befelé egy 28-as villamos csoportvezető úrral. Tiszteletem, Csabi bácsi. Hát ez ennyi volt, úgy látszik, és akkor megyünk oda előre. Ahol a váltó elhelyezkedik, ugye emlékeztek rá, hogy mennyire próbáltam súlykolni a videókban, hogy a 37-es ugyan szálljon már le és állítsa vissza, ha már negyed órát itt döglik a sörgyárnál. És próbáltam én is lehetőség szerint úgy tenni, tehát ez egy, mint láthatjuk, egy középállító hüvelyes váltó. Hát nem tudom a típusát megállapítani, mert felirat az nincsen. Kőbánya sörgyár, CK24. Hát ez ossza be mindenki, ahogy akarja, ez krétával van ráfirkálva. Tehát itt van az állítóhüvely. Ez még annyira nem modern, világítás nincs benne, vagy lehet, hogy csak akkor, hogyha érzékeli a váltóvasat, tehát ide ráállva, gyakorlatilag a járművel szemben állva, hogy tanultuk, itt lehet a váltóvassal átlökni a váltót, már amennyiben ugye nem sikerül az elektromos állítás, vagy elromlik a berendezés, bármi miatt ki van kapcsolva, és akkor ugye 37-tal ment be utoljára kitérőbe, és akkor megvárjuk a következő 28-ast, hogy lássuk, hogy áll át a váltó, hogy csillapított váltó, vagy rugós, vagy milyen rendszerű egyáltalán, és van-e hangja, meg mi egymás. Úgyhogy ezt fogjuk itt megfigyelni. Kolléga úr írja, hogy ez Hanning váltó. Hát csodálkozom, mert azzal szoktak dicsekedni, a H betű, az szokott rajta virítani. Ezen meg semmi jelzés nincs, ez meg gondolom egy, nem mondom meg milyen busz, volánbusz, de elég csöndbe ment, úgyhogy valószínűleg új. És megint újonnan érkezőknek minden szépet és jót kívánok. Ott meg tám megy egy egybevonat, ugye Kőfelsőről irányából kifelé, ha látszik ott a távolban. Ott bujkál
áll a bokrok mögött. Nem is tudtam megállapítani, de lehet, hogy csak valami ingavonat vagy húgyos, nem tudom. Minden esetre ilyenkor bezzeg nem kapkod a villamos. Hát ugye gondolom az előzőhöz képest, ami kifele ment, azt is mutattam nektek, körülbelül 15-20 percet kell várni, mert hát nagyjából annyi lehet a követés, tippelem én. És akkor látjátok, hogy milyen ízléses gégecsövekben van itt elvezetve a elektromosság, bár úgy látom, ez itt egy levégelt üres cső. Talán a másik, mindjárt megpeckelem. Nem, ez is üres, nézzétek. Ebben sincs semmi, úgyhogy mégis valahol máshol vezették. Totál mindegy. Nem látom a kanócot, illetve annyit látok belőle, hogy oda megy be a két vágány közé, úgyhogy itt az úzott kőágyazatban lehet valamerre valahova elvezetve, mert itt van ugye viszonylag új kövezet egy darabon, és akkor hát nehéz a bányász élet, amire ezt kivárjuk. Amúgy nem sietnék sehova, csak az a helyzet, hogy én már holnap délelőtt dolgozom, meg még a mozgásgyűrűm sincsen bezárva az órán, úgyhogy ahhoz még valami intenzív tevékenységet is kell csinálnom, mert igazából ez volt a gyaloglásom célja, hogy bezárjam ezeket a gyűrűket, most már 20-valahanyadik napja folyamatosan, és hát van nap, amikor nagy teher, van, amikor könnyebben megy. Igazából nem mindig volt kedvem hozzá, de azért úgy általában összeszorított foggal is, de mindig megcsináltam. Hát ma is ugye Kőalsóról Kápolna-Hóhegy Kőér és Maglódi útvonalon jöttem. Mindjárt itt távozkodik a 37A, beáll a megállóba. Így. Hát és akkor kétesélyes, lehet, hogy ez nem az a doboz, mert látom, hogy nyitva a fülkeablak, hogyha menne a klíma, akkor csak nem hagyná nyitva a kolléga, nyilván. Na és akkor ott érkezik egy villamos szemből, mindjárt megállapítjuk, hogy kifi a borja. 5-tel vánszorog, mert ott változatlanul 5-tel kell vánszorogni, mint láthatjátok. Le is késte a szabadjelzést, úgy, ahogy az megvan a nagykönyvben írva. Úgyhogy most, ha ez a kocsisor elmegy, akkor még a szemből érkező kocsisor is előbb kap zöldet, és majd utána jön a 28A villamos, ami ott áll a lámpánál, de most nem a villamosra fogunk koncentrálni, hanem magára a váltóra. Majd én azt figyelem csak így hátrafele félszemmel, hogy mikor indul el, és akkor
Nyilván átjön a szánszerkezet alatt, és akkor állítania kell ezt a szép új villanyváltót. Most még szemből forgolódnak a kocsik, ahogy mondtam. Ugye ez már 1000 éve így működik, és akkor látjátok, hogy majd a baloldali csúcssínnek kell oda tapadnia a tősínhez, a jobb oldalinak pedig el kell tőle távolodni, és így válik lehetővé, hogy a villamos egyen. Hoppá, már meg is történt a mutatvány, sikerült elcsípni, és akkor látjátok, már is egyenes irányban áll a váltó. Na hát egy szép kis csodálatos váltóállítást kifogtunk. Munkamódszer átadás folyik épp a villamoson. Integetünk neki. Tehát ez volt az a villamos. Ugye személyiségi jogok, stb. Azért nem akartam a kollégákat mutogatni, és akkor szemből már megint jön a következő 37-es. Nézzünk meg még egy váltóállítást. Na, még azt megvárjuk, és akkor megyünk tovább. Na. Kokem, aki kérdezi, mi az a húgyos vonat, hát a húgyos BHV, vagy micsoda, régen a Kuhár Bence szokta így emlegetni, aminek középen is van ajtaja. Na, megint átállt a váltó. Zuglói kolléga vezette, szépen beáll a kihúzóba, és akkor ennyit a sörgyárról, amúgy nagy vonalakban. Hát kivéve, hogy azért még aki nagyon régen járt erre, az még esetleg nem tudja, hogy itt ott el kell vászorogni a sörgyár és az éles sarok között egy szakaszon. Remélem nem beszélek félre, és az 1/5-ös tábla. Hát most kissé zavarba kerültem, mert de 5-ös a tábla. Úgyhogy az 5-ös az változatlan, állítólag a hossza rövidült, úgyhogy most már kisebb szakaszon tart a nevetséges sebességkorlátozás. Úgyhogy úgy látszik, itt is muszáj gombot nyomni. Megtörtént. Valami jó kis rántott húsmaradék a fogam közt maradt, úgyhogy igazán kellemes érzés. Ismét jön egy 28-án, adja végre, hogy a jóisten makogtassa már meg ezt a lámpát. Egyszerűen hihetetlen szerencsétlenség, ami itt zajlik. Na, szépen átkelünk a szabadjelzésünkön. És akkor vannak itt valami nagyon hosszú
hozzászólások. És akkor még közben Pietko kolléga nagy köszönettel adózunk neki, kiegészítette a váltónak vagyis az állító szerkezet működését. A két kocsi között látható a 5-ös lassújel, ugye a két vágány közé van kihelyezve a zúzott körre, csak úgy parasztosan egy kis alapzatra, és akkor azt mondja, hogy 1, 2, 3 felső vezeték tartó oszloppal följebb. Hát át kell oda menni, bár életveszély, de nem akarok hülyeséget mondani. Hát itt hál' Istennek csak egyirányú a forgalom, úgyhogy gyorsan átszaladunk. És úgy van itt a harmadik oszlopon, illetve oszlop vonalában a keressodronyon, ott látható a újabb 30-as lassújel, ami oldja az eddigi 5-öt. És akkor itt még gyengébbek kedvéért föl is van festve egy 5-ös a aszfaltra is, mert ugye hát ugyanezen a keressodronyon nyilván a 30 helyett itt csökken le 5-re, ugye a másik irányból, és itt van ez a összetákolt, tácsolt állvány támfal itt a töltés oldalában. Hát gyakorlatilag ledőlni készül a töltés, és azért rendelték el itt ezt a komoly sebességcsökkentést. Én szerintem már több mint egy éve. Egyébként erről is készült videó, csak sok más egyébhez hasonlóan végül a süllyesztőben végezte. Ha jól emlékszem, ősszel csináltam, és együtt volt az Asztalos hídnak a megtekintésével, mert ott is van gyalázat, úgyhogy hát ezek itt a fejlemények. Minden esetre az 5-ös vánszorgás az megrövidült láthatóan, tehát kisebb szakaszon kell alkalmazni, és akkor hát a villanyváltó viszont, mint rá látszik, gyönyörűen működik, bár hát nem csillapított, egy kicsit hangos, de reméljük, hogy sokáig fogja szolgálni még a jövő néhány villamos vezető nemzedékét is. Na hát, igen. Itt meg aztán már minden a megszokott, ugye lassan az éles sarokhoz érek, úgyhogy hát mára ennyit terveztem, csak összesen. Így a mai sétám befejezéseképpen, mert mint mondtam, holnap már délelőtt dolgozom, és ráadásul holnaptól 8 napot egybefüggően, holott csak 6-ot vállaltam, de hát viszont annyira kell a pénz, hogy a közbeeső egy napot azt muszáj voltam elvont pihenőből bevállalni. Ott meg egy
pusztulat a 3-as vonalon, ugye 1500 valahányas kocsi, hannoveri villamos, 1500 vagy 1600-as, meg a buszocska, jár itt minden, tiszta világváros, úgyhogy mára ennyi fért bele a dologba, mert egyébként a telefon sincs feltöltve, tehát nem akarom a végtelenségig nyújtani, míg magától megszakad az élőadás, úgyhogy megköszönöm a megtisztelő figyelmeteket, mindenkit üdvözlök, akit személyesen nem tudtam megszólítani itt a nagy duma közben. Örülök, hogy ma is itt voltatok velem, és akkor legközelebb a 2-es vonal újdonságaival jelentkezem egy szerkesztett videó formájában. Várlak benneteket a következő adásban is, sziasztok!